Először is Londonba egy elhagyatott szemétdomb, ahol macskák gyülekeznek. Minden évben megrendezik az elkallódott kis macskák bálját, és ezen a bálon egy cirmus új életet kap, és újra kezdheti a 9 életéből az egyiket. Ebből, ha nem siet, még a pósta is késik.
1927, ennyit kísni elég szép, minden utat szinte örjön már. Akkor bújok ki alul, közlöm velük anyagul, egy kis dolgom volt a podgyásznál. Senki nem podgyászott el visszel, hogyha látod, lefogod a szád. És a postából semmi nem nézel, a macska adja. Várja önt az ágya azok fönn, kinn az ajtónak becses neve áll. Ugye jó kis fülkét adtam, puha pihe itt a paplan, s az ajtóra egy borszem se száll. Van itt nagy és pici lámpa, ezt ön tetszés szerint váltja, ha egy gombot megnyom, befütyül a szél. Ez a kecses kicsi ajtó reggel cica mosdásra jó, itt megfűthet, ha már belepte a dél. Ha a pincét popog este, kérdi öntől szinte esve, reggel milyen teátó hajt? Jó, először is! Ezt ellenőrzöm csupán, nehogy elfeledje bután, így nem csinálhat soha semmi bajt. Este mi van, bújnak az ágyba, mint lángít ez a gondos kéz. Már hallhat a jó utas végésen, nem zaklatja még egy kis egér sem. Holnap maska áll minden éjjel, és minden széjjel. Éber vagyok ám, és ha kitikkad a szám, akkor kortyolok a teából egy jót. Néha egy kis viszkit is, ettől leszek üde friss, hol ha én előlem, akkor meg nem lóg. Néha beszel pár bogár, míg a vonat áldogál, legyet lyukasztani vállalkozom én. Így a hosszú utakon teljes vesszen nyugalom, én ezt biztosítom ének idején. Viszont láttak talán pára kint a rendőrszobában, mikor nyújtottam a jelentésem át. Ám a végállomásnál, ahol mindenki kiszáll, mindig ott voltam, hol megbotlott egy láb. Hozzád simul a farkam, a macskák nyelvig, annyit tesz, hogy viszlát. Biztos láthatod többször is Elvis-trént, a gyors holat macskáját.